reggel, ma új nap van. Túl meleg lett a paplan, fel is kéne kelni már, odakint a sulibán. Kinézek az ablakon, milyen idő van vajon, napfényes vagy mostoha. Irány a fürdőszoba, jó reggelt, ma új nap van. Túl meleg lett a paplan, fel is kéne kelni már, odakint az obi, odakint a sulibár. 39. alkalommal rendezik meg itt Egerben a Kaláka Fesztivált. Ön szerint miben rejlik a fesztiválnak a sikeressége, hiszen évről évre mindig rengetegen kíváncsiak a kalákára és a kalákadalokra? Hát ami zenész oldalról nézem, akkor mindenki szeret játszani egy fesztiválon, ahol más zenekarok is játszanak, én is megnézem a többieket, hogy vajon éppen mit csinálnak, mit játszanak, hiszen évközben ritkán jut el az ember egy ilyen-olyan-olyan koncertre, és ilyenkor mindig van valamiféle felfokozottabb hangulat, mert az ember a többieknek is játszik, meg egyáltalán élvezi, hogy így együtt van minden. Hát a közönség pedig tulajdonképpen ugyanazért, mert egy-egyen nem egy zenekart, hanem rengeteg zenekart tud megnézni. Itt a kirakodóvásár, és egésznek van egy olyan hangulata. Nyár van, minden együtt, hogyha jó idő van, ami másutt nincsen, csak egy fesztiválon. A Kaláka most vasárnap fog fellépni, mivel készültek a közönségnek? Sokszor a közönség mond valamit, hogy azt játszuk, vagy ezt játszuk, vagy ahogy nekünk eszünkbe jut. De azért az esti koncertre készült egy műsor, egészen biztos vagyok benne, hogy jó néhány Kányádi Sándor vers van benne, hiszen ennek most szomorú aktualitása van. Szomorú, szóval, hogy Kányádi Sándor meghalt, és ezért persze szomorúak vagyunk, de ugyanakkor örömteli dolog, hogy 89 évet egészségben és alkotó ereje birtokában élt közöttünk, úgyhogy ezt azt hiszem bárki szívesen felvállalná ezt a 89 évet. Szóval Kányádi Sándortól biztosok mindent énekelünk, a többit meg nem tudom, de jó lesz. Egyszer volt egy kemence, belebújt a kis Bence, kormos volt a kemence, fekete lett kis Bence. Ránézett a mamája, nem ismert a fiára, becsukta a kemencét, jól elverte kis Bencét. Ez most egy kettős koncert, ugye, mert részben a Kaláka játszik, részben pedig én, mert én nem mindig vagyok azonos a Kalákával, még ha szívvel, lélekkel részt is veszek az összes olyan dologban, ami rám is tartozik, de közben ugye a gyerekeknek pedig egyedül szoktam játszani a dalos könyveimet, a Maszkabát. Persze, hogyha megkérdeznénk 100 gyereket, hogy mik a kedvencek, akkor én is tudok mondani egy listát, a Tigris biztos benne van a Maszkabából, meg a Banya, esetleg a Katica Bogár, benne van a sorompó, meg a traktor a biciklizésben, vagy a pörög a foroga, benne van az alma-alma, az egyes dalos könyvben, meg a somvirág, meg a kettesből a szúrós gombóc, meg a mit tudom én Káró Katona, de hát néha egész meglepő kívánságokkal találkozom, jön egy gyerek, és mond egy olyan dalt, amire nem gondolnám, hogy valaki, tudom, hogy jó dal, meg minden, de hogy valakinek a kedvence. Szóval az embert mindig érik meglepetések. Hát ebből biztos eljátszom jó néhányat, meg az új lemeznek a nyitó dalát. Biztos eljátszom a dalok reggeltől estiget, amit Tóth Krisztával írtam. Hát a Kaláka pedig, ugye a Kaláka slágereket, a Tengerecki Pált és a Bőröndödönt, hát most nem sorolom el a Fakatonát és az összes többit. Hát nem egy órányi, hanem egy 24 órányi programot tudnánk folyamatosan játszani, hogyha neki veselkednénk. Hosszan a harkán, hosszú nyelve, hogy a sok férket mind elnyelje. Hosszan a harkán, hosszú nyelve, hogy a sok férket mind elnyelje. Harkály kopogat száraz kérget, féreg lapul a keskeny rizsbe. Harkály kotorások kis lyukban, féreg menekül mindenhonnan. Csusszan a harkály, hosszú nyelve, jajgat a féreg, nehogy elnyelje. Csusszan a harkály, hosszú nyelve, jajgat a féreg.
hogyan születnek ezek a Kaláka és a Grillus filmos dolog? Hát persze az ihlet is biztos szükséges, de ugye az elhatározás és az ötlet, hogy miből kéne dalt írni, és hogyha már az embernek van egy ötlet, hogy ebből kéne dalt írni, akkor már azt előbb-utóbb meg is fogja csinálni, akár van ihlete, akár nincsen, hiszen azért, hát igen, ez az ihlet, ez egy fontos dolog, mert néha tényleg úgy van, hogy az embernek valami eszébe jut, vagy úgy érzi, hogy most. De hát nagyon sokszor ez inkább csak piszmogós, apró munka, az ember írja a hangjegyeket, aztán megváltoztatja, aztán a szótagokat, és akkor aztán a végén kialakul. Szóval ötlet, téma, vagy ami nagyon fontos, ugye felkérés, megrendelés, mert például az új lemezt, a Reggeltől Estiget, azt is egy autista egyesület megkeresésére írtam, aki azt mondta, hogy szeretne olyan dalokat, amik persze a normál óvodásoknak ugyanúgy jók, de kimondottan benne van minden, ami egy autista gyereknek szükséges lehet, ahhoz, hogy segítséget kapjon a napi teendők ellátásában, a fogmosásban, az öltözködésben, a zuhanyozásban, mindenfélében. És akkor ők erre adtak egy pontos listát, hogy mit kéne beleírni azokba a versekbe, ezt onnantól kezdve csinálni kellett, nem ihlet kellett hozzá, hanem sok-sok fejtörés, és azt hiszem, hogy jól lett a lemez. Sok útja módja van ennek, meg hogy az ember mit akar, mi a szándéka, énekelni való dalt akar a gyerekeknek adni, vagy hallgatni való dalt, tehát ez is nagyon nem mindegy. Másabb dalokat kell mostanában a gyerekeknek írni, mint mondjuk 20-30 évvel ezelőtt, hogy mit gondol, mi a tapasztalata? A koncepció az nem vett, csak a Kaláka koncepciója sem változott. Természetesen az ember sokszor reagál esetleg a világ változására, tehát ír egy olyan dalt, amiben szerepel valami, ami még 20 évvel ezelőtt nem volt, vagy nem tudom, de szerintem más módon engem legalábbis nem befolyásol a gyerekdalok írása. A zenei koncepció az változatlan, a zenei anyanyelv az ugyanúgy változatlan, aminek az elsajátítását szeretném segíteni a dalaimmal. És ami változik, az a gyerekek befogadási szokásai, a gyerekek figyelme, koncentrációs készsége, de ez nem attól függ, hogy most ilyen a dal, vagy olyan, vagy gyorsabb, vagy lassabb. Mindennek meg lehet találni a módját, hogy eljusson a közönséghez. Megjött a hír, megjött a hír, az örömhír. Megjött a hír, megjött a hír, megjött a hír, megjött az örömhír. Kikeltek a kulipádok, ugyanúgy a tulipádok, tojásból a kulipádok, hagymából a tulipádok, csipognak a kulipádok, pompáznak a kulipádok, csipognak a kulipádok, pompáznak a tulipádok. Megjött a hír, megjött a hír, megjött a hír, az örömhír. Nem olyan régen jelent meg ez az új lemez, meg egy másik lemez is, amit Amerikában vettünk fel a Ferenci György és zenekara közreműködésével és a testvéremmel. Az egy felnőtteknek szóló lemez. Vagy mi lesz a legközelebbi, azt én most még éppen nem tudom. Most ilyen köztes állapotban vagyok, és a fesztiválok és a igen megszaporodott külföldi fellépések kötik le a következő hónapokat elsősorban, hiszen rengeteg magyar él külföldön, és ezek száma akárki, akármit is mond, egyre gyarapszik, és rengetegen ugye vannak itt családostul, kisgyerekestül, akik azért szeretnék tartani a kapcsolatot a magyar nyelvvel legalább annyira, hogy meghívnak otthoni előadókat, zenészeket, zenekarokat, és én is sokat járok Angliába, Skóciába, Finnországba, Németországba, ide-oda, amoda, hogy ezt a kapcsolatot valahogy fenntartsam és biztosítsam. Ez nekik is fontos, mert az ottani idegen nyelvi környezetben elő gyerekeknek ez mégiscsak egy fontos kapcsolat az anyanyelvvel, és ezeken a dalokon keresztül tartósan meg tudnak tanulni szövegeket, és használni szavakat, és magyarul beszélni, meg énekelni. És hát ezért aztán nekem is fontos, hiszen nekem az a dolgom, hogy ezeket az igényeket hát jó értelemben véve kiszolgáljam.
mikor bekiabálta, ahogy a torkukon kivér. Bár az ablak alatt a párnak, zöld korszmáiba még alig ér. Még nem is értik így a napnak, s mint a bolondok úgy kaszaptak. Koriamkattak az ablak alatt, vadvigadozásban a kerti rigó. Hagyani égkor ez árnyas, égi korhelyek dala vert ma fel. Micsoda hangok, csendep a tél, fütyök, sípok, ezer meg ezer. Bosszantott ez a csibész lárva, de a szívem nem sokára egyik dalon egy nótára vert veletek buta sárga rigót.